Sokan tudják, hogy az Orbán kormány rengeteg pénzt vett el a nyugdíjasoktól azzal, hogy megszüntette a baloldali kormányok nyugdíjszámítási módszerét, az úgynevezett svájci indexálást. És ma hiába próbálnak kampányszerűen, kegyként osztogatva minimális juttatásokat adni, a tény attól még tény marad. Ha nem hoz ilyen igazságtalan döntést a Fidesz kormány, akkor ma az átlag nyugdíj nem 142 ezer forint lenne, hanem 172 ezer. És a magyar nyugdíjasok pedig nem élnének rosszabbul egy cseh, egy szlovén, egy lengyel vagy egy szlovák nyugdíjasnál. És direkt nem hoztam német, francia, holland vagy dán példákat, hanem a környezetünkből. Ahhoz, hogy visszaadjuk a ledolgozott életek után járó megbecsülést, két feladatunk van. A demokratikus koalíció szerint 2022 után vissza kell hozni a baloldali kormányok nyugdíjszámítási módszerét, a bérek emelkedését is figyelembe vevő svájci indexálást. Ez egy rövid távú feladat. Ez nem tűrhalasztás, nem várhat, a kormányváltást követően azonnal meg kell lépni. Szívszorító látni, hogy az elmúlt 10 évben tisztességben megőszült emberek millióit károsította meg a kormány azzal, hogy a svájci indexálást elvetette. Ezért ennek visszaállítása az új kormány egyik első dolga kell, hogy legyen. Hosszabb távon ugyanakkor van egy másik feladatunk is. Méghozzá eleget tenni egy korábbi vállalásunknak, vállalásomnak. Be kell vezetni az európai minimálnyugdíjat. Az európai minimálbér szabályozása ma már gőzerővel halad. És mostanra az európai minimálnyugdíj ügyében is elindult az uniós munka. Ott tartunk, hogy már nem csak én, vagy nem csak a demokratikus koalíció dolgozik ezen, hanem az egész Európai Parlament. Így meg fogjuk valósítani, hogy egy magyar ember végig dolgozott élete ne érjen kevesebbet, mint egy hollandé, egy németé, egy franciáé, vagy éppen egy dáné. Ennek részeként éppen a múlt héten már el is indult az Európai Bizottság konzultációja, az európai és benne természetesen a magyar nyugdíjasok életszínvonalának emeléséért, az életkörülményeik javításáért. Ezt a konzultációt, miután ez a Fidesz kormányt nem érdekli, ezért ezt a konzultációt itthon mi, a demokratikus koalíció fogjuk lefolytatni. Éppen ezért az első lépésként már össze is hívtam holnapra egy online konferenciát, legnagyobb magyar nyugdíjas szervezetek és érdekképviseletek részvételével. A következő hetekben pedig az érintettek meghallgatásával, nagyon sok odafigyeléssel és még több munkával el fogjuk érni, hogy egy magyar nyugdíjasnak is járjon az az európai időskor, mint bármely más nyugat-európai idősnek. Mi is tisztességesen végig dolgozzuk az életünket. Mi is tisztességesen fizetjük az adót és a járulékokat. Nekünk is jár, hogy tudjunk utazni, tudjuk segíteni a gyerekeinket, unokáinkat, és ne kelljen időskorunkra szűkölködni. Mint mondtam, ezért két dolgot fogunk tenni. Egy. 2022 után az új kormány azonnal vissza fogja hozni a baloldali kormányok nyugdíjszámítási módszerét, a bérek emelkedését is figyelembe vevő svájci indexálást. Ez a rövid távú feladatunk. Kettő. Hosszabb távon pedig el fogjuk érni, hogy minél hamarabb létrejöjjön az európai minimálnyugdíj, amely nekünk, magyaroknak is európai megélhetést biztosít időskorunkra.